Sziasztok! Köszöntelek benneteket a csatornán, és a mai videóban elhoztam nektek a Mit kaptam születésnapomra 2025-ös videót. Csak kevés ajándék van nálam jelen pillanatban. Ha ez érdekelne titeket a videó, akkor tartsatok velem. Most megmutatom, hogy mit kaptam születésnapomra. Nem sok mindent kaptam, de megmutatom, hogy miket. Kaptam egy szegfű világos cukrot, és nagyon jó az illata. És szívecskés csokolad van, és macival, aki fogja a szívecskét. A következő ez a Milka Bubbly fehér csokoládés csoki. Kaptam 2 felsőt, ami csík mintások, feketébe van, meg lerándul lilába. Az első, ez egy fekete színű kardigány. Vóse márkájú ez a felső, úgyhogy nagyon jó és szép. Meg ugyanabból egy rándul lila színűt. A következő a pólók lesznek. Az első ilyen világos kék Sweet aktív márkájú pólót kaptam. És sportos. És az utolsó egy szürke színű feliratos póló. Ilyen. Betebb kodiású márkájú a címkézése. Think and tell, never come up. Ezennel véget ért a videó, úgyhogy várjunk a videó végére. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a Mit kaptam születésnapomra 2025-ös videót. Ha esetleg tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok fel, iratkozás a csatornára, ha újak vagytok, és nyomjátok a csengőt, hogy kapjatok minden értesítéseket a következő videóról, akkor nem sokára találkozunk a következő videóban, és sziasztok!